Sziasztok! Az Unboxing and More legújabb adásával jelentkezünk, amiben Invol AP-kat fogunk bontogatni és beszélni róluk, bemutatni. Az első versenyzőnk a Mikrotik VSAP AC-s megoldása lesz, aminek egyébként a kontrollere a Capsman, a Mikrotik Capsman. A második versenyző a jól ismert Ubiquiti Unify, úgynevezett Hybrid Cloud vezérelt Invol AP-ja lesz. A harmadik versenyzőnk pedig a Cloud Managed Cambium E430W lesz. Amennyiben az itt bemutatásra kerülő 3 AP-ból csak egyre vagytok kíváncsiak, mert vagy csak a Ubiquiti, vagy csak a Cambium, vagy csak a Mikrotik érdekel titeket, akkor erre van mód, hogy egyből a videó specifikus részére ugorjatok, a videó leírásában található linkeken keresztül, és akkor nem kell meghallgatni a többi blablát. Tehát röviden, mi is az az úgynevezett Invol AP? Amíg a tradicionális Enterprise Wi-Fi-k jellemzően úgy vannak kialakítva már, mint maguk az access pointok, hogy azt lehetőleg a mennyezetre szereljük, és így több AP elhelyezésével alakítsunk ki Wi-Fi lefedő hálózatot valamint beltéren egyaránt. Addig az Invol AP-k azok úgy lettek kialakítva, hogy lehetőleg falra kerüljenek, és azon belül is jellemzően konnektor kiállások helyét foglalják el. Tulajdonképpen ezzel azt teszik lehetővé, hogy egy adott szálloda vagy nagyobb objektum lefedésekor már meglévő helyeket használjanak fel Wi-Fi access pointok installálására, úgyhogy a kábelezésért tulajdonképpen nem kell újravésni mindent, hanem esetleg meglévő csatornák esetén csak be kell húzni a kábelezést, és telepíthető így maga a access point. Ezen kívül még egy előnyük van, ez főleg szállodáknál érdekes, ahol ugye a tipikus szállodaszoba kialakítás az úgy néz ki, hogy minden egyes szállodaszobának a bejárata mellett helyezkedik el a vizes helység, ami tulajdonképpen óriási ellensége a rádiós jeleknek. Ugye ott van tükör, víz, fémszerelvények, minden, és amögött helyezkedik el csak maga a szállodaszoba. Ebből adódóan ugye a klasszikus folyosóra helyezem el az access pointokat, metódus az nem annyira kielégítő, amennyiben magas sávszélességet szeretnénk a szálloda vendégeinek biztosítani. Mindezt pláne 5 GHz-en, akkor elég valószínűtlen, hogy a folyosón elhelyezett AP-k a legjobb performanciát tudják nyújtani. Ezért is jön szóba a jellemzően nagyon apró méretű Invol AP használata, amiknek van még egy olyan közös jellemzője, hogy több LAN port is helyet foglal rajtuk, tehát egy switchként is funkcionálnak, amire rá tudjuk kötni a szállodai IP telefóniát, a szállodai IPTV-t, és így tulajdonképpen már a hálózat is egy sokkal kidolgozottabb stádiumba kerül, mintha csak Wi-Fi lefedést valósítanánk meg az ügyfelek számára. Az első versenyzők a Mikrotik-től jött, egy elég alap AP-ról beszélünk, igazából nem támogat semmilyen fejlett Wi-Fi szabványt. Tehát nincsen beamformingunk, nincsen roaming szabványunk, 802.11k VR, ezeket ne keressétek benne. Mindenféle fejlett Wi-Fi-s, MU-MIMO, Wave 2, bármi, ezek jellemzően nem a Mikrotik sajátjai. Tehát a legbasic-ebb, ha szabad ilyen szóval élni, Wi-Fi-s megoldást lehet belőlük építeni. A mögöttes teljes mértékben személyre szabható Router OS az, ami igazán az értéket képviseli ezekben a termékekben. Wave 1-es AC-s megoldás, és azon belül is csak egy csénes 5 GHz-es, két csénes 2.4-es rádióval rendelkezik. A csomagolás az nem túl kifinomult, de hát ipari termékként tulajdonképpen nem is az a cél, hogy ez valami csoda, érdekes csomagolást kapjon. Maga az AP egyszerű kopogós műanyagból készül, ezen tulajdonképpen 2 port kapott helyet. Az egyik az PoE Pass Pro-val van ellátva, tehát hogyha betápláljuk az egyik
a fő elsődleges LAN-porton, akkor a másodlagos porton meg tud táplálni IP telefont. Ami itt még érdekes, hogy nem is RJ45-ös, hanem RJ9-es portot kapott, mint második. Hát ez kizárólag telefonokhoz alkalmazható. Kapunk hozzá egy úgynevezett wallplate-et is, amivel a már említett 220-as konnektor ajzatba tulajdonképpen könnyedén installálhatóvá válik az AP. És akkor van egy csavaros megoldás, amiben már a gyárba ferdén rakták bele a csavart, ami nagyon nagy örömmel tölt el. Innen folytatjuk. Folyt kör. Tehát, hogyha a csavart kiszedtük, ami még mindig nem olyan egyszerű, de szerintem nem fog ki rajtunk. Ez a kis szerelgetés mikrotikes berkekben nem is ismeretlen talán. Gyerekek, ez komoly. Lehet, hogy egy gyári hibás változatot sikerült kibontanunk, mert ez folyt köv. Tehát sikerült megszabadulnunk a csavartól, és akkor a nagyon olcsó műanyag ház fedele lepattant, és ezzel tulajdonképpen a szerelőlap is, amit itt láthattok, ez az, amit említettem az előbb, hogy 220-as hajzat helyére szerelhető, és lényegében így nézünk ki. Itt van további 2 LAN-portunk, valamint van még egy RJ9-es telefonport is. Belül szokásosan a Router OS dolgozik, ami óriási szabadságot ad az installátoroknak, pontosabban a rendszertervezőknek, hogy a hálózati lehetőségek legszélesebb tárházával rendelkező megoldás segítségével bármit kialakíthassanak. Tulajdonképpen egy-egy szállodaszobában ezzel a megoldással. De egyébként szállodaszobában teljesen illik, azt kell, hogy mondjam, tehát egyébként letisztult formavilága van, nem feltétlenül ez jellemzi a mikrotiket általában, de ez a termék szerintem külsőleg jól néz ki, csak az anyagválasztás nem feltétlenül a legjobb. Árazás tekintetében most ilyen listárat fogok nektek mondani. Ez egy 11.480 forintos termék, ami tulajdonképpen azonnal megmagyarázta, hogy miért ilyen minőségi műanyagba kell ezt sajnos belecsomagolni. Ennyit erre. Következő versenyzőnk a jól ismert Ubiquiti. Boszorkány konyhájából érkezett. Ismét fóliázott retail boltok polcaira illő csomagolásban érkezik, amihez szikéhez kell folyamodnom, hogy felbontsam. Szép, azt kell mondjam, hogy tényleg szavunk nem lehet a csomagolási minőségre. Na. Kaptunk hozzá elég korrekt szereléket, ami bele van ágyazva a doboznak az aljába. Megint mindenféle kis csavarok. Nem vesznek el, nem esnek ki, amikor szétbontom, akkor nem hullik ki, megmarad minden. Köszönjük szépen, ez korrekt. Megteszem. Ugyanúgy egy wallplate van hozzá tulajdonképpen, amivel mind az amerikai szabvány szerinti, mind pedig az európai szabvány szerinti 220-as és vagy kapcsoló ajzatok helyére felszerelhető, elektromos dobozba tulajdonképpen. Van egy ilyen nagyon szép kis papírkánk hozzá, hogy töltsük le a Quick Start Guide-ot. Mint egy iPhone csomagolnék ki. És akkor van még ez a szokásos, atya úrég, tényleg ez nem semmi. Tényleg egy telefont vagy tabletet szoktak így csomagolni. Talán egy kicsit logikusabban. És itt is vagyunk. Na, hát azt elmondhatjuk, hogy az anyagválasztáson a Ubiquiti nem spórolt egy fillért se. Ez korrekt, ahogy kinéz. Eleve van maga az Access Point. Ezen van ugye 4 LAN-portunk. Mindjárt megnézzük, hogy ebből van-e PoE Out, vagy valamilyen extra feature-rel felszerelt darab. De itt az 5. port, ami a PoE In egyébként, tehát ez az elsődleges LAN port. Mert ugye ez azért van máshol elhelyezve, mint alul,
mert ugye ez ugye a falon keresztül jön ez a kábel, arra hivatott legalábbis, hogy ott kapja meg a uplinkjét, és alul pedig ugye továbbosztja a telefonnak, tévének, stb. És van egy tulajdonképpen gyönyörű szépnek tekinthető, bármilyen szállodai szobába design szinten beleilleszkedő, már üvegnek kinéző műanyagból elkészített előlap, halvány Ubiquiti logóval, nem hivalkodó. Ez korrekt, 5-ös. És akkor van hozzá még egy szintén külön becsomagolt access pointunk. Rajta a QR kóddal, ami ugye megkönnyíti a telepítést, a kontrollerbe való integrálást mobilappal. Hát erről körülbelül ennyit érdemes tudni. Na nézzük a specifikációkat. Specifikációk szintjén, ez egy Wave 2-es AP, amiről beszélünk. 4x4-es 5 gigán, 2x2-es 2 gigán, és van neki bizony egy PoE pass-through portja. Ugye az a lényeg, hogy 802.3 AT és AF szabványokkal kommunikál. Ha AT szabványt alkalmazunk, tehát azon tápláljuk be, akkor egy AF-es PoE-t ki tud adni magából. Amennyiben AF-es PoE-val tápláljuk be, akkor ugye a PoE pass-through nem működik. Ezt tudni kell. 15-30 watt, ez a két PoE szabvány közötti lényeges különbség. Értelemszerűen 30 watttal kell betápláljuk, hogyha 15 wattot tovább akarunk adni a portján, valamelyik portján. Ennek az ára már borsosabb, 47 000 forint listáron. Az előbb említett Mikrotiknél, az előbb említett ár is tulajdonképpen egy ilyen listaár volt. Ha bejelentkeztek a videó leírásában található linken keresztül az Access Point webshopjába, akkor a rátok szabott, rátok vonatkozó árat láthatjátok. Amit itt majd említek a soron következő, meg az előző termékeknél, ezek csak listárak voltak. Félre ne értsétek a árazást. Na jó! Harmadik és egyben utolsó Inval AP-nk, az pedig a Cambium mérnökei által lettek dizájnolva. Ez a CN Pilot E430W, ennek egyébként kijött egy frissített változata mostanság, azt majd esetleg egy későbbi videóban mutatom be, ott a H mint Hospitality került be a W helyett. Még nem találtam rá a pontos különbségekre, mert már ez is egy Wave 2-es AC-s AP. Ez is tulajdonképpen elég letisztult dizájnnal rendelkezik, tehát kaptunk egy AP-t, aminek úgy tűnik nekem, hogy van egy lecsúsztatható előlapja, de az lehet, hogy ez nem is lecsúsztat. Igen, ez fixre van rakva. Ez egy ilyen pajzsként funkcionál, ha megnézitek, akkor valamiért ez rajta van, és nekem ragasztásnak tűnik, ahogy ez rákerült, mert nem lehet lepattintani semmilyen irányba. Ezzel szerintem csak szebbé akarták tenni, hogy kapjon egy ívet az előlap, mert egyébként tök sima, de érdekes módon már a logó az benne van alatta is, tehát lehet, hogy ez egy ilyen második release. Kapunk hozzá csavarokat, jaj de aranyos, kaptunk hozzá egy ilyen kis mini kábelt is, ami RJ45-ösnek tűnik nekem ebből, de abból a mini változat, ugye a rövidített csatlakozó, ami gondolom azért érdekes. Hát ezt kiderítjük. Tehát a jumper kábel arra való, kérlek szépen, hogy amennyiben jack dugon keresztül táplálnánk be, tehát normál tápegységet használnánk hozzá, aminek 48 voltosnak kell lennie, by the way, és nem a PoE megtáplálást választjuk, akkor ezzel a kábellel össze kell kötni a két hátsó portot. Amivel azonnal elvesztünk egyébként kettőt, de a lényeg az az, hogy van erre is mód. Miért van erre mód? Felmerülhet a kérdést. Azért, itt egy másik dolog, ami ezt egyébként megválaszolja, azért, mert van egy fém állvány, amire ezt tulajdonképpen rá lehet ültetni, ezt az access pointot, és akkor tényleg nem falra szerelve ugyan, hanem asztalra, pultra
lehet kirakni az access pointot, amivel egy újfajta telepítési metódus jöhet létre. Ez egyébként akár ilyen do-it-yourself-ben is megoldható. Tehát egy kisebb pénzváltóban vagy hajszalonban, ha ezt csak kiküldjük felkonfigurálva, akkor tulajdonképpen oda lehet rakni az asztalra, és lefedi a helyet, nem kell profi installáció, csak előkonfiguráció esetleg. Jó, tehát ezt kiveséztük. Ugyanúgy kapunk hozzá amerikai és európai szabvány szerinti fali box felfogatást, és akkor van itt rajta nekünk PoE outunk, PoE pass-through, valamint további 2 LAN portunk, mindegyik gigabites. Térjünk rá az anyagiakra. Ez az AP listár szerint 66.200 forint körül van. Ami jóval túlmutat a Ubiquiti által felmutatott áron, bár tudni kell azt, hogy ezekre jelentős promók vannak, valamint projektvédelem is van. Tehát, hogyha projektet építetek ilyenből, akkor jelentős, tényleg ilyen 20-30% körüli, akár 20-30% körüli kedvezményeket is el lehet érni a listához képest. De azt a weboldalon nem láthatjátok, tehát azt csak projektvédelem esetén lehet kommunikálni felétek. No, röviden ennyi. Ez a 3 access point került most bemutatásra, a Mikrotik, a Ubiquiti és a Cambium sajátja. Láthatóan mind a 3 gyártó más vonalon mozog. Az egyik rádiós tekintetben elég gyengécske, cserébe elképesztő szoftverrel bír, ez itt ugye a Mikrotikre gondolok. Itt hardware tekintetében érdekes, hogy ez az egy volt csak 100 megás portokkal szerelt, mármint vezetékes 100 megás portokkal szerelt, a többi az már gigabites portokkal jön. A Ubiquiti Cambium az Wave 2-es megoldásokban gondolkozik szinte már csak, ha jól látom, újabb termékek bemutatása után. Ez 2x2-es MoMIMO-s, a Ubiquiti az 4x4-es. Érdekes, mindenki máshol hozza ki az előnyét és a hátrányát. De az látható, hogy minden gyártó próbál ezen a Valmont piacon is terméket pozícionálni, mert tényleg az installáció jóval könnyebb, mint hogyha plafonra kellene beállnunk a kábelezéssel. Köszönöm szépen! Remélem tetszett a videó. Ha van kérésetek, kérdésetek, jelentkezzetek, írjatok kommentet, természetesen iratkozzatok fel, csengőikon nyomjatok, és egy hónap múlva találkozunk. Sziasztok!